Az Ursa ásványgyapot hangszigetelés a megfelelő választás a szerelt gipszkarton válaszfalak szigeteléséhez, mivel ezek a termékek kiváló akusztikai és tűzvédelmi tulajdonságokkal rendelkeznek. A munkálatok első fázisában az öntapadó hangszigetelő szivatcsíkokat ragasztjuk fel a padlón és mennyezeten elhelyezkedő fémprofilok aljára. Elhelyezzük a fémváz szerkezetet és elkészítjük az egyik oldali gipszkartonborítást. Következő lépésben történik a tekercses hangszigetelő anyag elhelyezése. Szélességben igazodni kell a bordaváz kiosztásához, akusztikailag javasolt a borda szélesség teljes kitöltése. Rugalmas szálszerkezetének köszönhetően az Ursa ásványgyapot teljes egészében befeszül, és így kitölti a bordavázak közét. A munkálatok utolsó fázisa a másik oldali gipszkartonborítás elhelyezése, rögzítése. Az Ursa ásványgyapot termékekre jellemző a nagyon jó állékonyság és rugalmasság, melynek révén tetszőleges szerkezetű és magasságú gipszkarton válaszfalak hangszigetelő anyagaként alkalmazhatóak. Tűz hatására nem csepegnek és nem fejlesztenek füstöt. A legmagasabb A1-es, azaz a nem éghetőségi kategóriába tartoznak. Szerelt gipszkarton válaszfalak hő, hang és tűzvédelmi szigeteléséhez az Ursa fehér ásványgyapot termékek közül a Pure 39 PN Silencio Ursa terméket ajánljuk. A termék teljes keresztmetszetében hidrofóbizált, víztaszító és 39 ezred watt per méter Kelvin hővezetési tényezővel rendelkezik. Az Ursa sárga ásványgyapot termékválasztékából az Ursa TVF1, Ursa TVF Fono, Ursa TVF 38 tekercses és az Ursa TVP1, valamint az Ursa TVP Silencio táblás termékeket ajánljuk, melyek mindegyike kiváló akusztikai szigetelő, nem éghető, hidrofóbizált és szélességében igazodik a profilváz kiosztásához. Hővezetési tényezőjük a 38 ezred 40 ezred watt per méter Kelvin skálán mozog. Az Ursa válaszfalas ásványgyapot termékek kiváló hangszigetelő tulajdonságai és A1-es éghetőségi kategóriája mindig garantálják a magas minőségű eredményt.